sincsen, mégis befagyott a tó. Szeretőm sincs, mégis rólam áll a szó. Hát ha még egy szép szeretőt is tartanék, is a szegen rólam tennének törvényt. Haragusznak rám a falusi lányok, hogy én mindig sejem kendőbe járok. Ne haragudjatok rám, falusi lányok, járhat még az én szeretőm hozzátok. Kis kertemben kinyílott a tulipán, leszakítom egy vasárnap délután. Elhervad a tulipán gyenge levele, elhervad a szép lány gyönyörűsége. Kis kertemben vazsarózsát ültettem, este reggel könnyeimmel öntöztem. Közepébe kis angyalom búsa sírdogál, azt gondolja, nem szeretem igaz. Körül csipkés a levele, miért nincsen minden lánynak igaz szívű szeretője? Mert a legényekre kacsint a menyecske, azért nincsen minden lánynak igaz szívű szeretője. Kiesett a jegyeskendő a kezemből, kitagadott, babám az erb a szívéből. Hogyha kitagadtál, mégse leszek árva, találok én szép szeretőt nagy is a szeg falujába. Hogyha kitagadtál, mégse leszek árva, találok én szép szeretőt nagy is a szeg falujába.
megélem még azt az időt, rózsám, te leszel a párom. Hogy én téged öleljelek, én már alig-alig várom. Kimegyek az is a szegi vasút állomásra. Jegyet váltok, felülök a második osztályra. Megkérem a kalauzt, hogy sejhaj, vigyen el odáig. Vigyen el a kis angyalom rácsos rezes kapujáig. Megkérem a kalauzt, hogy sejhaj, vigyen el odáig. Vigyen el a kis angyalom rácsos rezes kapujáig. Adjon Isten bort, búzát, békességet! Öreg embereknek szép asszonyt, jó feleséget! Öreg asszonyoknak szép embert, jó férjet! Nektek pedig sok pénzt, jó egészséget! Szamatos a szőlő, mikor beérik, aki a bort nem szereti, lenézik. Nincs is párja a fehér szőlő levének, szép menyecske simogató kezének. Jó bort terem az is a szegi hegy alján, akar is ott tere pince akárhány. Akárhányat találtam, mind bejártam, mindegyikbe alaposan eláztam. Jegyző, bíró, kántor és pap sorjába, iszik ottan a sok magyar bújába, iszik ottan zenész is, mert itatják, hová való, azt soha se kutatják. Iszik ottan zenész is, mert itatják, hová való, azt soha se kutatják. A nagy bőgös deárva elhagyta a babája, a kontrás meg neveti, mert most őtet szereti. A kontrás után a pikulást, mert náluk ez már csak így szokás. Vagy egyél, vagy igyál, egy lány után sose búsuljál. Lányok, a legényt jól megbecsüljétek, hogyha részeg ágyba fektessétek. Fektessétek az öt paplanos ágyba, nyomjatok csókot a részek pofájára. Lányok, a legény sose becsüljétek, hogyha részek haróval üssétek. Üssetek a nyakad csigájára, kutyák húzzák a mester gerendára. Üssetek a nyakacsigájára, kutyák húzzák a mester gerendára. Most pedig köszöntsük a legényeket, telefonos kancsó legyen te veletek, kettőt borjadzom minden tehenetek, a tyúkotok kölcsön kányán, a ludatok meg szarkán, hogy rágja meg a patkánya macskátok farkán. De a lányokat se hagyjuk ám ki. De szép ez a kislány, nem tudom, ki csinálta. Áldja meg az Isten, aki őt pingálta. Helyes a termete, ékes a szájacskája. Hely, de ráillik a legények szájára. Bor, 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 de jó ez a piros bor. Bor, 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 de jó ez a piros bor. Ha az asszony szíve lőle félel, akkodja tőle, bor, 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 de jó ez a piros bor. Ha az asszony szíve lőle félel, akkodja tőle, bor, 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 de jó ez a piros bor. Bor ennek a nedűnek a neve. Azt mondta a nagyapám, aki ebből sokat iszik, elmegy tőle az esze. He, de én is iszom veletek, ha veletek lehetek egy pohárból. Én is iszom veletek, ha veletek lehetek egy pohárból. Ha veletek nem lehetek, jaj, de bánom, mert unalmas a magányos dínom, dánom. Ha veletek nem lehetek, jaj, de bánom, mert unalmas
hasa magányos dínom-dánom. A szuszölő láb alatt, jaj, de rég nem láttalak, kedves alak. De ha még leállülök, ameddig fel nem hülök, hegedülök. Összegyűjtöm minden gondom egy csomóba, belé bújok ebb a boros kis hordóba. Összegyűjtöm minden gondom egy csomóba, belé bújok ebb a boros kis hordóba. Már én többet nem iszom, torkom csapra akasztom, elakasztom. Ha eddig is így volna, ingőgatyám se volna eszem adta. Addig iszom, még a fogam ki nem ázik, még hasamba a szőlőm a kicsi rázik. Addig iszom, még a fogam ki nem ázik, még hasamba a szőlőm a kicsi rázik. Tölcs nem bánom, tölcs nem bánom, sokáig én jó barátom, azt kívánom. Tölcs nem bánom, tölcs nem bánom, sokáig én jó barátom, azt kívánom. Három fehér szőlőtőke, meg egy fekete, dicsértessék az Úr Jézus drága szent neve. Boldogságos szűzanyám, te légy a mi pátronán, Uram Jézus, segíts meg, ezt a kis bort ígyuk meg. Uram Jézus, segíts meg, ezt a kis bort ígyuk meg.
Először mutatkoznak be Kartalon. Szlovákiából egy zoborai településről érkeztek, amely Nyitrától pár kilométerre fekszik,
és Kodály nótagyűjtő körútja alkalmával ott is megénekeltette a falu öregjeit. A pogrányi nagyharang hagyományőrző csoport 1972-ben alakult. Céljuk a falu népi hagyományainak, szokásainak bemutatása, megőrzése és átmentése a felnövekvő generációk számára. A csoport számtalan hazai és külföldi szereplésen van túl. E hosszú idő alatt részt vett számos különféle rendezvényen, versenyen, megmérettetésen, melyek eredményei közül a legkiemelkedőbb a Vas Lajos nagydíj és nívódíj, amire különösen büszkék. A vegyes korosztályú csoport vezetője Tóth Borbála. Sejtj ki zöldült a pogrányi búrendő, Rigó madár fészkel benne kettő, Rigó madár aranyos a tolla, sej a szerető legszebb a faluba, sej ott oldalán vörös az ég alja. Az én rózsám paradicsom alma, magja is van annak az almának, sejk itt a babám leszakít magának. Még ingetem a pogrányi körúttán, megnéztem a kis angyalom a barkán. Éppen akkor vetette meg az ágyát, de az ágyát, a ringal söpörte ki szobáját. Éppen akkor vetette meg az ágyát, de az ágyát, legényeket szeretnek, mert mind olyan a mostani menyecske, de menyecske, szép az uram mégis legényt szeretnek. Mert mind olyan a mostani menyecske, de menyecske, szép az uram mégis legényt szeretnek. Tisztelet étteszék,
szorolja a gyöngy. Másik ára hajlik, kocsik Bözsi udvarára, sejém szára haja, magyar Ilona, haja fölött gyöngy koszorója. Akkor paroljuk meg a füveinket. No. Hát most ilyenkor ez lehet, mert most ez hatásos. Ilyenkor hajtsuk ki az ördögöket, a rossz lelkét, a betegségeket, az emberiket. Akkor csak paroljuk azt a füveket, jó? Azt mondjuk, a mi füveinket is parolják meg. Aha, asszonyok, a szerelem ágát is beledobták, mert mihoz akarnak menni? Igen. De hát a búhá tetőt ne vigyük haza! Kérlek, hát azt még ne vigyük haza! Hozzuk ki búhá tetőt, mint kihúljon, Dökorella itt maradjon! Búhá tetőt, mint kihúljon, Dökorella itt maradjon! Búhá tetőt, mint kihúljon, Dökorella itt maradjon! Yeah.
lenne, mennyi? Na, bizony, meg kell tájreket is fejni, kecskéket, ábrakolni kül, lerünk be haza. Bizony, elmegyünk, romaj. Nyitragesztei női éneklő csoport szintén Szlovákiából érkezett. 1972-ben alakultak, s azóta megszakítás nélkül tevékenykednek, őrzik a gesztére oly jellemző archaikus éneklési módot. Az évek során sok-sok versenyen, bemutatón és fesztiválon vettek részt. Az első nagy sikert 1978-ban aratták a Tavaszi Szél népdalverseny országos döntőjében, ahol első helyezést értek el. Ez a népdalcsokor bekerült a Magyar Népzenei Archívumba, mely máig hallható a Kossuth Rádió népzenei adásain. Sok éves munkásságuk elismeréseként megkapták a Csemadok Népművészek kitüntető címet. A községi önkormányzat 2000-ben Progeszte díjjal tüntette ki a csoportot. Brat Margit, a csoport szóló énekese, és szakmai vezetője 2006-ban magyar állami kitüntetésben részesült, mégpedig a népművészet mestere címet vehette át. Kétszeres aranypávadíjasok és két ízben nyerték el a Vas Lajos nagydíjat is. 2013-ban a Csemadok által Ág Tibor emlékére létrehozott díjat első alkalommal ők érdemelték ki. Fogadják őket szeretettel! Majd meg iszunk, majd meg eszünk,
mindörökké, amen. Kedves gazdánk, elvégeztük az aratást, és elhoztuk az aratási koszorot. Hű arató népem, köszönöm nektek, hogy elvégeztétek az aratást és a csíplist. A szómat is eső előtt kazalba raktátok. Igen. Igen. Köszönjük a gondozást, ellátást, vodvővel, mindenből, italból, italból. Adja Isten! Volt nékem szerető, falu vigyékető, nem volt búzák enyír, még halt mind a kettő. Egyiket temettem világos kertémben, másikot temettem szívem közepébe. Egyiket öntöztem tiszta forrás vízvel, másikot öntöztem sűrű könnyeivel. Na most, hogy ma a gabona is a pajtában van, ígyuk meg az áldomást! Az jó lesz, jó lesz. Mentsed az urat! Vörös korsó, vörös bor, soká kerül rám a sor. Öntse te, Juliska, sej hagyj igyon a Mariska. Sej hagyj igyon a, sej hagyj igyon a Mariska. Vörös korsó, újvári, Patogatott kukor.
kartaliak! Ez a délután azzal a népdallal kezdődött, hogy Acsitári hegyek alatt régen leesett a hó. Hát ezt a népdalt Kodály a múlt század elején ott gyűjtötte a zoboraján, sőt a nevet, hogy Zoboraja, ő adta ennek a Nyitra melléki településeknek, amely akkor 22 színmagyar faluból állt, sajnos mára egyre fogyunk. Köszönöm a kartaliaknak a meghívást, először vagyunk itt, de remélem nem utoljára. És köszöntöm és gratulálok a helyi éneklőcsoportnak és a vezetőjüknek a sok-sok elismeréshez, és a mai, főleg a maihoz, mert ugye tudjuk, hogy minden kitüntetés jól esik, de ha otthoniak is elismernek, az a legnagyobb kitüntetés. Köszönöm szépen, hogy meghallgattam. Jó estét kívánok! Én a Pogrányi Nagyharang csoport nevében beszélek. Mi másodszor vagyunk Kartalon, 10 évnek ezelőtt, remélem nem utoljára, mert szívesen jövünk ide bemutatni igazán a zoboraljai, igyekezünk bemutatni a zoboraljai népviseletet, és ugyanúgy a szokásokat is, amit remélem, hogy a tetszésüket elnyerte, és továbbra is sok sikert kívánok úgy a csoportnak, mint mindenkinek ebben a szállamban. Köszönjük szépen! Kedves még, közös! Bocsánat, még merek egy szót szólni, mert látom a mi pátronásunkat, Gerzanics Magdolnát, aki igazán a zoboraljai csoportoknak azt mondjuk, hogy a keresztanyja, elneveztük őt így, és reméljük, hogy a Jóisten ad neki sok erőt, egészséget, hogy még továbbra is a keze fölöttünk maradjon, és a vigyázó szeme ránk nézzen. Köszönöm szépen. Majd puszit adok. Szeretném megköszönni a határon túli magyaroknak, hogy megtiszteltek bennünket azzal, hogy eljöttek Kartalra, egy kicsi hosszú út volt, és hogy áldoztak az útra. Mi remélem, hogy nem utoljára találkozunk. Egészséget, sok sikert, mindent, ami szép ebbe a világba, azt kívánom nektek. És kérem, hogy jól érezzétek még holnap magatokat, és látogassatok el a mi értékeinkhez, például a Gödöllői Királyi Kastélyban, gondolom, hogy így lesz. És ahol alszotok, ott is érezzétek jól magatokat, a Csintoványi csárdában. És viszontlátásra, reméljük jövőre is. A Művelődési Ház vezetője és a mostani dolgozója, Margitka, aki komperált végig, és Laukó Ibolya, a Művelődési Ház vezetője, szeretném, ha felfáradna, mert szeretném nekik megköszönni külön munkájukat. Ha ők nem lettek volna, akkor nehezen birkóztuk volna meg ezzel a mai nappal. Így szeretném nekik hálámat kifejezni, köszönetemet, és kívánom, hogy még sokáig segítsenek. És Margitka, a volt munkatársam, nem tagadta meg önmagát, most is mindent beleadott, mindent megcsinált, kezünk alá dolgozott, és ez nekünk nagyon jó volt. Fogad szeretettel és köszönetünket kifejezem ezzel a virággal. Virulj sokáig, és csináld ezt a szép feladatot, amit rád hagytam. Köszönjük. Ibolya tőlem vette át a stafétát, és nagyon jól összedolgoznak a volt munkatársammal. Kívánom, hogy továbbra is így legyen, és köszönöm a munkátokat. Nagyon szépen köszönöm, és örülünk, hogy együtt dolgozhatunk. Köszönöm mindazoknak, akik segítettek, és köszönöm a képviselőtestületnek, polgármester úrnak, mindazoknak, akik segítettek. Köszönöm az ifjúságnak, aki most jelentkezett képviselőnek, bízunk benne, hogy megválasszák őket. Köszönöm mindazoknak, akik megtiszteltek jelenlétükkel. Köszönöm
mindenkinek, hogy megtiszteltek. Köszönöm nem utolsó sorba azoknak a szakmai vezetőknek, akik végigülték ezt a délutánt, és szakítottak annyi időt, hogy megtiszteltek bennünket, eljöttek. Mindig szeretettel várjuk Magdikát, Ilonkát, ami énekes pacsirtánkat, és Rozgonyi Krisztit, akinek az édesanyja adta át a botot, és mindig tiszteltük őt is, mert egy nagyszerű ember volt. Biztos, hogy Kriszti is majd édesanyja nyomába lép, de már úgy tapasztaljuk, hogy most is megteszi a magáét. Úgyhogy köszönöm.